mester, itthon vagyok, csak most jöttem. Erre szállt a te hidadon, nem eresztek, mert leszakad. Ha leszakad, megragadjuk, mivel tudnád megragadni? Gyűrű gyöngyel, gyöngyharmattal, honnan szednéd gyűrű gyöngyöt, gyöngyharmatot? Isten adja jobb kezében. Bújj, zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta. Nyisd ki, rózsám, kapudat, hadd kerüljen, váradat, szita péntek, szerelem csütörtök, napszernak. Itthon vagyok,